kívánj valami szépet. Erőt, egészséget. Hogy áll ide, fiatalok vagytok, éljétek már az 50 évet ti. Tőleg nem számít. Milyen 50 évesnek lenni? Jó, ez ajándékod, adom és akkor mondom. 50 éves, nagy megtaláltak. Ki kell hozni ezeket a dolgokat? Én most nem kérek szívet. Hallod? Bevigyük majd. Jocikám, aranycsillagom. De a főnök úr majd. Faszára benne nekem. Mi van? Köcsögöt. Itt a kész. Nincs a szádá? Mi? Én nem értek hozzá a szádá. Ne, te szelet, te vagy a Szádá. Már mindenki markul belőle, aztán kész. Te vagy az ünnepet, neked kell megvenni. Na, Őri, teljesen véletlen, hogy kettőt kaptál. Isten értesse soha! Akkor 100-ig fog élni már. Na jó, gyerekek. Ez a legjobb. Az meg én életemben nem Ez annyit jelent, ha meglátsz, tudod, hogy vissza kell venni a tempóba. Mi? 50? Hát meg kell állni. Fordíts meg! Á, na jó van. Igen, 100-ig fog élni. Helyes. Nagyon szépen, köszönöm. Tótát meg szállja föl valaki, már én nem értek. Azt te szelet föl. Akkor nem eztek vele, vagy markultok. Isten öltesse. Na, kiszárja a tortát. Te. Én nem szám, akkor nem eztek. Enni fogunk, mert te szelet. Nem értek hozzá. Nem baj. Baltézám, Sikerül. ki kérje az 5-ös? Ki akar 50 lenni, azt leveszem róla. Az gyere, tudja adni Az neki. már volt. Hogyan vágja? Anya majd Jó, gyorsan meg. Jocikám. Harapjál bele! Halló! Segíts már! Szép nemzeti Tökán szín. izélakítem. 49 éves koromban tudtam a tortán, 50 éves koromban nem volt. Kirakod a kis íróasztalodra lámpásnál. Meg addig megveszed, amíg odadom neki én is. Na ki kér? Ezt mindig szoktam mondani. Jocikám, mindig legyél kemény, kitartáskor. Hazabírsz nem? Ennyi cucc. Jó, ennyi cucc. Ez is indul. Énekel a farta. Téged illet! Én vagyok a szingli, nekem meg. Mi a? Foszfáj. Foszfej, figyelj, kivezi. Na, azt föl kell venni. Parti szemüvege. Na, tessék. Szívi fog meg. Neked most nem kell látnod, ezt vedd föl nyugodtan. várjál, nem is ittam még van. Nem kell látni. Ez nem baj. Józan élet, tiszta elkölt. Leje tetején mutat majd a legjobban. Hát ráteszem erre, már akkor látod, majd izé leszek. De várj, Joci, az 50-es táblát fogd már magad elé. Parti utána állat. nézzük. És aki bírtam szenni, ki kér? Várjál. Parti állat. Én még látom. Hogy jöttem? Hoppá! Na, bassza. Faszán, be is Joci, lőtt. ezt fogd mellé. Én? Bassza. Ja, úgyhogy a halált És akkor meg. A parti szemüvege. Várjál. Halálom már. És akkor igen. Jó, esetleg van. Aztán kapjuk mennetek el. be kell állítani, mint egy fotóművárban. Így állj meg, most álljál fél Jó, lábban. hogy nem Most fasz. bal profil, most jobb. Most pörög, pörög. Várj, én is, minden. Vájomat esetleg átüzünk. Kicsit menj egy lépéssel Hát, várj. Na, ott a legjobb. Jó, most a legjobb már. Harapjál. Jaj, tépő. Persze, bement a hallgatás. Ja, bevittük hallgatni. Tamás, hogy röhög be. Tiszta öreg anyja be. Nem jó? Azért elmehettél volna